Áldás békesség! Áldás békesség! Uram, hadd szálljon hozzád esedezésem, tégy értelmesség igéddel. Jusson színed elé könyörgésem, ígéreted szerint ments meg engem. Áradjon ajtóról a dicséret, tartsd meg életemet, hogy dicsérhesselek, és döntéseiddel segíts engem. Jöjjön áldás, segedem és kegyelem, onnan felül a mindenség atyától, ki teremtett, megtart, és szent lelk által megörvendeztet mindnyájunkat. Amen. Drága szeretteim, az Úrban isteneleti hálával áll meg az urasztalánál ezen a mai délutánon. Különöm számunkra az, hogy együtt lehetünk egy ilyen szép alkalommal, amikor együtt örvendezhetünk és együtt emlékezhetünk. Kiváltképpen köszöntöm körünkben nagy tiszteletű szolgatársamat, a Bátorkeszi gyülekezet egykori lelki pásztorát, nagy tiszteletű Nagy Béla testvéremet. Isten kegyelméből 36 esztendőn keresztül hirdette Isten igéjét erről a szószékről. Örülök annak, hogy legalább évente egyszer visszajön, és fiatalos erővel, mint egy ifjú szólja Isten igéjét. Isten hozta újra körünkben. És köszönöm azoknak, akik elfogadták a meghívásunkat. Isten kegyelméből azért vagyunk együtt, mert volt egy 50 éve körbáltak az urasztalát, és örülünk annak, hogy valaki 50 év után újra eljön, és újra találkozik Istennel, barátokkal, felebarátokkal. Mindaz Isten áldását kérjük erre a mai alkalmunkra. Folytassuk közös együttlétünket, énekeljük a 105. Zsoltárt, fennálló énekként. A 105. Zsoltár első verse így kezdődik. Adjatok hálát az Istennek, imádkozzatok szent nevének. Foglaljuk el helyünket. Áldjuk tovább a Szent Háromság, egy örök igaz Isten főéneként énekeljük a kijelölt 167. dicséretünket. A 167. dicséretnek mind a 4 versét, illetve mind a 3 versét, az első vers így kezdődik. Jöjj, mondjuk hálaszót hű szájjal és hű szívvel. Desire is
Kegyelem és békesség Istentől, és a mi Urunk, az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Imádkozzunk. Mindenható Isten, felséges Atyánk az Úr Jézus Krisztusban. Hálás szívvel gyülekeztünk össze a mostani alkalommal is szent neved imádására. Boldog az az ember, ki téged élő igazi Istent megismerhet, s hajlékodban, lélekben és igazságban dicsérhet és tisztelhet. Könyörgünk, adjad e boldogságot most is nekünk. Adjad, hogy igédből még jobban megismerhessünk, és szívünk buzgóságával parancsolataidnak boldogan engedelmeskedjünk. E célból küld le ránk ma is szent lelkedet, hogy ő világítsa meg értelmünket, tegye engedelmessé szíveinket, kinyilatkoztatott akaratod megértésére, és tegyen engedelmessé bennünket a jól megértett ígének, a mindennapi életben való cselekvésére. Hogy az ígének ne csak hirdetői, hallgatói, hanem megtartói is lehessünk az Úr Jézus Krisztus által. Amen. Amen. Kedves testvéreim, alapigénk írva található Sámuel második könyvében, a 18. rész 28. versétől a 33. terjedő verseiben. A gyülekezet ülve hallgatja. Elismétlem, írva található Sámuel második könyvében, a 18. rész 28. versétől a 33. terjedő versekben megírtam. Kiáltván azért Ahimás, mondta a királynak, és meghajtja magát arccal a földre a király előtt, és mondta, áldott az Úr, a te Istened, ki kezedbe adta az embereket, kik felemelték kezüket az én uram ellen, a király ellen. Mondta akkor a király, hol van Absalom fiam? Felele Ahimás, látám a nagy sereglést, amikor elküldné Joáb a király szolgáját és a te szolgádat, de nem tudom, mi történt. És mondta a király, eredj tovább, és állj meg ott. Elméne, és megállott. Eközben Kúsi is megérkezett, és mondta Kúsi, ezt izenik a királynak, az én uramnak, hogy az Úr megszabadított ma téged mindeneknek kezéből, akik ellened támadtak volt. Mondta a király Kúsinak, hogy van Absalom fiam? Felele Kúsi, úgy legyenek az én uramnak, a királynak minden ellenségei, mint a te fiad. És megháborodik a király, és felméne a kapu felett való házba, és sírra. És ezt mondja valamentében, szerelmes fiam, Absalom, édes fiam, Absalom, bár én haltam volna meg te helyetted. Absalom, édes fiam, szerelmes fiam. Eddig szól az ige. Kedves gyülekezet, szeretett kedves testvéreim! Nagyon különös az emberi szív. Sok minden van benne. A fájdalomnak és a bánatnak nagyon mély tengere ér ott el. Félelmes viharok tudnak tombolni a kis szívben, de olykor az is megesik, hogy a szeretet tündöklő napsugara ragyog elő onnan. De most nem ezekről akarok beszélni, hanem valami egyéb igazságról, valami mélyebb igazságról.
mert a szívben nem csak sajátos belső tartalom van, hanem ebben a tartalomban mindig tükröződik valami emberi túl. Például a gyűlöletben az ördögi világ gyilkos indulata, a szeretetben Isten mentő szeretete tükröződik. A láthatatlan szellemi világnak mint egy belépő állomása a szív. És aki a szív mélységeit vizsgálja, az nem csak az emberi világát ismeri meg, hanem a láthatatlan szellemi világ titkait is. A szív tartalma mindig túl utal önmagán. Ha egy vakember megtapogat egy hegedűt, megpendíti húrjait, azután leteszi, de néhány perc múlva hallja, hogy megszólal a hegedű, azonnal tudja. Azért szólalt meg, mert valaki megszólaltatta. Valaki megszólalt benne. Valakinek a kedve, öröme vagy bánata tükröződik a hangszer muzsikájában. Hát, ilyen hangszer, ilyen műszer, ilyen tükröző állomás az emberi szív. És ha pontosabban megfigyeljük ezt, akkor kiderül, hogy kétféle tükrözés történik a szívben. A mennyei világ, vagy az ördögi világ tükröződik benne. Aki Isten közelében él, abban egyre inkább az Isten szíve tükröződik. Szeretet, megbocsátás, hűség, tisztesség, áldozat. És aki Istentől távol él, abban egyre inkább előbb-utóbb a démoni indulatok jelennek meg. Az önzés, az irigység, a testiség, az indulat, gyűlölet, bosszú. És most felteszem a kérdést, hogy a mi szívünk vajon mit tükröz? Igénk Dávid királyról beszél. Arról az ismert Dávid királyról, aki írta a gyönyörű zsoltárainkat, akiről sokat tanultunk, és sok prédikációt hallottunk, akinek nemes életéről mindnyájan tudnánk valamilyen csodálatos történetet elmondani most. A most felolvasott ígét az ő szívének belső ígén keresztül az ő szívének a belső titkaiba látunk bele. De az ő szívének megnyilatkozásaiból nem csak őt magát lehet megismerni, hanem azt a hatalmas valakit is, akinek a szíve indulataira egyre jobban ráhangolódott Dávid király szíve is. A történelmi helyzetről csak a következő pár szót szeretném megjegyezni. Dávid, a zsidó nép királya, egy ideig nyugalomban, bőségben, békességben élt Jeruzsálemben. De egyszerre csak az édes fia, Absalom föllázadt ellene, és trónjára, életére tört. Dávid emberei, hadvezérei büntető, megtoroló háborúra készültek a lázadó ellen. Akkor adja ki Dávid a parancsot, amit alapigényben olvastam. Az én fiammal, Absalommal éretten, kíméletesen bánjatok. A csata megtörtént, a csata eldőlt, Absalont megölték. Dávid keservesen síratta fiát. Hatalmas kijelentés van ebben a szóban, hogy kíméletesen. Benne van egy édesapa féltő szeretete. Kedves testvéreim, mi is valamennyien Isten gyermekei vagyunk, de mi is lázadó fiak.
Isten kénytelen fenyíteni minket szinte naponként. Kénytelen harcba bocsátkozni ellenünk, hogy összetörje lázadó szívünket, amely teljes függetlenséget akar, és ugyanakkor nem tud élni az adott alkalmakkal, az adott helyzetekkel. A démoni erők előtt meghajol a szívünk, nem reagál, nem érez, nem fűt ki a szeretet. És ezek ellenére is Isten szívének a legbelsőbb indulata mégiscsak ez, hogy kíméletesen. Dávidnak tudjuk, hogy voltak engedelmes, és voltak engedetlen szolgái. Az engedetlenek a király akarata ellenére is Absalom életére törtek. Kedves testvéreim, nem lehet ezt a bibliai történetet mindenestül ránk alkalmazni. De az feltétlenül igaz, hogy még a sátán is Isten szolgálja. És ha az életedre üdvösségedet tör, akkor is Isten hatalmának a körén belül van. Sokkal inkább, mint a hadvezérek voltak Dávid hatalmi körén belül. Hát igen, vannak Istennek is buzgó szolgái, akik több ütést, több sebet osztanak ki reánk, mint amennyit Isten nekünk szán. De még az ilyen esetekben se felejtsük el, hogy az alaphelyzetünk ez, lázadó vagy, halált érdemelsz, ahogy Mózes 5. könyvének 21. versében olvassuk. A csatából érkező futároktól Dávid király mindenek előtt azt tudakolja, hogy van Absalom fia. Dávidot nem a maga sorsa, győzelme érdekli, hanem a fia sorsa. Mi van a fia? Mert nagyon szerette a fiát. Ebben a Jóisten szívének az indulata tükrözik felé. Isten nem a külső győzelmek, a felfedezések, a hódítások és sikerek érdeklik elsősorban, hanem az, hogy mi van a fiával, az emberrel ebben a gazdag, de ugyanakkor kegyetlen világban. A civilizáció, a technika, a kultúra csak annyiban érdekli Istent, hogy vajon ezek által békességesebben, boldogabban él az ember, vagy pedig nem. Isten ma is kimondhatatlanul szereti az embert, még az ő ellene lázadó embert is. És végül a leghatalmasabb kijelentés a 33. versben van. Dávid keserű fájdalommal siratja fiát. És azt panaszolja, hogy miért is nem ő halt meg inkább, mint a fia. Ugye, hány kedves szülő elmondta ezt már szerettei az ifjúságra talán. De Isten mindig és mindenütt velünk van. És nekünk nem szabad elfelejteni, hogy mindig az történik, amit ő akar. Vagyis Jézus Krisztust halálba adta érettünk és helyettünk azért, hogy az engedelmes fiú önként szeretetből halálba menjen a lázadó fiakért. Dávid és a szülők is szívesen megtettek volna mindent, de nem tehettek még akkor, amikor bekövetkezett Isten végzése. Abban a sírásban, amivel Dávid síratta Absalont, Istennek irgalmas és üdvözítő szeretete tükröződik. És most az a kérdés,
hogy mi tükröződik a mi szívünkben. Vigyázzunk, nagyon vigyázzunk szívünkre. Mert a mai bálványokért futkosó, saját hasznát, érdekeit mindennél és mindenkinél fontosabbnak tartó emberek szíve előbb vagy utóbb érzéketlen lesz. Megkövesedik a szeretet a szívünkben. Eltűnik a mai ember szívéből mindaz, ami szép, ami jó, ami nemes, amiért érdemes áldozni, küzdeni és élni. Kedves gyülekezet, szeretett testvéreim! Mi a 21. században élő emberek vessük ki, ha kell, tépjük ki szívünkből ezeket az érzéki, világi, önző és bűnös gondolatokat, hogy tiszták legyünk, és hogy megnyugodjon a szívünk, és megbékéljen a lelkünk. És imádkozzunk buzgón, és sokszor azért, hogy kapjunk Istentől kegyelmet és segítséget arra, hogy megváltozzunk, és az eddigi életünknél szebb, szerencsésebb, magasztosabb, tartalmasabb életet élhessünk. Példát adhassunk egymásnak és gyermekeinknek, unokáinknak, a jövő nemzedéknek, akik majd tovább viszik őseink kálvinista hitét, magyar nyelvét és szokásait. Tanuljuk meg, hogy minden nemes ügy csak nehéz, küzdelmes, hosszú és kitartó tűrés, sok-sok szenvedés után ülhet, tarthat diadalom ünnepet. Hát ezt írjuk, ezt véssük a saját szívünkbe és az utódaink szívébe, hogy tisztességes, öntudatos, okos magyar emberek legyenek, és maradjanak nemzedékről nemzedékre a világ legszebb helyén, a Kárpát-medencébe. Amen. Imádkozzunk. Jó Istenünk, édesatyánk! Köszönjük, hogy lelki örömben és boldogságban együtt lakozhattunk a te templomunkban. Köszönjük, hogy atyai szíved titkait föltártad előttünk a hirdetett igében. Áldunk, hogy meghallgattad imádságunkat, és szent lelked által megvilágosítottál minket igék megértésére és hitben való elfogadására. Könyörgünk, légy velünk továbbra is, bocsáss meg bűneinket, és add, hogy Isten tiszteletünk és életünk ne legyen hamis külsőség, vagy megszokás, hanem veled való élő lelki közösség, és felebarátaink iránt való igaz, egyre jobban elmélyülő szeretet. Áld meg, Atyám, hétköznapjainkat, munkáinkat, minden jó igyekezetünket, áld meg ifjúságunkat és öregeinket, vigasztal meg a szomorúkodókat, gyógyítsd meg a betegeket, és tedd erőssé a kereszt alatt roskadozókat. És áld meg azokat, Atyám, akik ma ünneplik konfirmáció 50. évfordulóját. Növeld hitüket abban a reménységben, hogy a hátralévő éveikben, vagy évtizedeikben legyenek, és maradjanak az Úr Jézus Krisztus hűséges követői, egymás tisztelői, és a bátorkeszi református egyház hűséges és áldozatkész tagjai.
jóságos Istenünk, áld és szenteld meg azokat is, akik távol maradtak erről az ünnepéről. Kegyelmes Atyám, könnyes szívekkel, de tisztelettel és szeretettel emlékezünk meg azokról is, akiket már hazahívtál, és kint pihennek a csöndes temetőbe. Adj nékünk békés pihenést, s majd örök életet. Amen. Végezetül pedig szeretettel köszöntöm ezúttal is az egész gyülekezetet, a jelenlévőket is, és az otthon maradottakat is. Köszönöm, hogy gondolnak rám. Köszönöm, hogy ismét meghívtak. S ha pedig a Jóisten engedi, és lesz erőm, akkor mindig eljövök. És addig is a mindenható Isten áldjon még mindnyájunkat, a gyülekezetet is, és engemet is, és adjon sok-sok boldogságot, sok-sok örömet ezen a világon. Amen. A gyülekezet foglalja a helyét. Öröndő szívvel és lélekkel énekeljük most háladásként a 81. Zsoltár, ennek a Zsoltárnak az első versét. s vesztek maradni, míg kegyelmesen újját nem át kezed. Vidd velem győzelemre gondolataidat, s ha néha talán ki is ütnek démoni erők, védj kegyelmes kezedbe újra, rendelkezz velem. Egyszerű sakkfigurád vagyok, én neked, Uram. Köszönjük szépen! Szeretett testvéreim, az Úr Jézus Krisztusban Isteneti hála az valóban, hogy megállhatunk újra és elcsendesedhetünk. Hadd mondjam büszkén, hogy egy olyan gyülekezetnek vagyok a lelkésze, aminek óriási múltja van. De nem csak múltja, hanem a jelene, Isten kegyében hiszük, hogy jövője is lesz. De hogy legyen jövője, a jövő generációk mindig táplálkozni kell a múltból. Ennek a gyülekezetnek valóban olyan hitvalló ősei voltak, akár elég arra gondolom, hogy Bátorkák István, Gályra prédikátor itt született. A reformáció korában voltak olyan emberek, akik fölvállalták ezt a hitet, voltak, akik templomot építettek, lelkészeket tartottak fönt, hívfolókat adtak a hazának. Hogy csak az utolsó 2 vagy 3 elődömet említsem meg, Isten kegyelméből 1928-tól 1960-ig haláláig 32 éven keresztül így szolgált a gyülekezetben nagy tiszteletű Lelkes Ferenc. Amikor ő meghalt több mint 3 évtizedes szolgálat után, akkor rövid ideig nem volt itt lakó, helyben lakó lelkész a gyülekezetnek. 4 éven keresztül a szomszéd lelkipásztor, nagy tiszteletű Horváth Zsigbor testvérünk szolgálta be Búcsról Bátorkeszét. 1960-tól 64-ig.
Isten kegyelméből 64 reformáció havában egy ifjú titánt kapott a gyülekezet, nagy tiszteletű Nagy Béla, a lelkipásztor testvérem jó voltából, az egyház jó voltából őt helyezték ide, és Isten kegyelméből 2000-ig, több mint 36 esztendő keresztül hirdette Isten áldott üzenetét. Látjuk azt, hogy valóban a bátor gyülekezet megbecsülte a lelkipásztorait, a lelkipásztorok évtizedeken keresztül szolgáltak ebben a gyülekezetben. És drága testvéreim, ti, akik egykor itt álltok az urasztala körül, akkor még néhai nagy tiszteletű Horváth Zsigmond volt az a lelkipásztor, aki téged konfirmál. Azért tudom, mert ti mondtátok, hogy 1964. május 10-én volt ez, amikor összesen 26-an álltak körül az urasztalát. Nagy dolog ez. Már csak azért is, mert ismerve egyházunk statisztikáját, ismerve egyházunk létszámait, ma talán kevés gyöket mutatja azt magára a felvidéken, hogy 26-an állják körül az urasztalát. Még talán Komárokban sem, egyházunk legnagyobb gyülekezetében. Nagy dolog az, hogy valóban 26 ember tett akkor hitvallást. 1964. május 10-én. Én csak az érdekesség kedvéért szeretném felolvasni azt, hogy kik voltak azok. Előttem van egy megsárgult fényképnek a fénymásolata, tőletek kaptam. Ezen fiatal arcok, mosolygós arcok vannak, fiúk és lányok. A szokás szerint a lányok hófehérben, a fiúk fekete öltönyben. A kép alapján mondom sorba, hogy álltak. Az állósorba felül Novák János, Mácsodi József, Kispisti Árpád, Bottyán István, Nagy Imre, Domin Ferenc, Kis Tibor, Bóna Irma, Varga Irén, Lami Irén, Kelemen Erzsébet, Szenci Judit, Szegi Zoltán, Bóna Sándor, Blauvics György, Töröttő Sándor, Nátek Gábor, Kis Pál. Az ülő sorban pedig alul Domonkos Kornélia, Csáki Lídia, Kis Katalin, Szenci Éva, Varga Sarolta, Matusek Irén, Udvardi Zsuzsanna, Kuna Zsuzsanna. Remélem, hogy jó a névsor, tőletek kaptam, én csak felolvastam ezt a névsor. Isten kegyelméből 26-ra álltok akkor. Sajnos tudjuk, hogy az évek folyamán valakik már valóban elköltöztek, oda vannak. Novák János, Bóna Sándor, Blauvics György és Kispál testvérünket a mindenható Isten már hazaszólította. Akik élnek, azok kaptak meghívást erre a mai napra. Örülök annak, hogy ti itt vagytok és elfogadtátok. Örülök annak, hogy sok olyan arc van itt, akiket személyesen ismerek évek óta, de annak is, hogy van egy pár olyan arc, akit vagy ritkábban láttam, vagy még lehet, hogy talán nem is láttam, hiába 14 év itt már bátrak eszén. De külön örülök az, hogy most itt vagyunk, együtt vagyunk, akár szeretteitekkel együtt. Az évek alapján sok minden változott. Változtak a lelkészek, változott a gyülekezet, az arcok, megújult a templom, megújult a parókia, külségeben, belsőben egyaránt változunk. Mind az egyház, mind a gyülekezet. De egy biztos. Van egy biztos alapunk. Az alap pedig nem más, maga a fundamentum Jézus Krisztus, ami az élő és megváltó Urunk. Ő az, akiről ti 50 évvel ezelőtt hitvallást tettetek, ő az, akinek reménységében mi fölmegyünk hétről hétre a szószékre, ő az, akinek reménységében keresztelünk, esketünk, ha kell, akkor a vigasztalási igét hirdetjük a temetőben. Ő az, akinek reménységében elmegyünk az iskolába, és hirdetjük az evangéliumot, vagy az óvodában, a hittanórán, kátira készül-e. Ő az, akiben bízva készüljük a konfirmandusainkat azért, hogy ideállnak az urasztalához, és legyen konfirmáció. Ő az, aki megtartott bennünket éveken, évtizedeken keresztül. Isten kegyelméből, ha mi belé kapaszkodunk, ha róla teszünk hitvallást, akkor hiszük és valljuk azt, hogy ennek a gyülekezetnek, ennek az egyháznak, ennek a népnek nem csak múltja, jelenje, hanem jövője is lesz. Mi hiszünk benne, és talán azt mondhatnám, hogy ezért vagyunk ma itt együtt. Öröm tehát számunkra ez. Hadd olvasok egy igét, ami valóban háladás indít bennünket minden korban. Máté evangéliumának 10. részében a 32. és 33. vers így hangzik: aki tehát vallást tesz rólam az emberek előtt, arról majd én is vallást teszek
mennyei atyám előtt. Aki pedig megtagad engem az emberek előtt, azt majd én is megtagadom az én mennyei atyám előtt. Ezek Jézus szavai. Nekünk nem kell más csinálni, csak ezeket a szavakat komolyan kell vennünk, meg kell tartanunk, szívünkbe kell vésnünk, elménkbe kell forgatnunk, és ami nagyon fontos, tovább kell adnunk. Ha ti, akik, hát nem mondom 50 éves fejjel, mert 50 éve csak konfirmáltok, tehát több mint 6 évtizeddel a hátok mögött tovább adjátok ezt gyermekeiteknek, unokáitoknak, akkor hiszem, hogy valóban áldás fog szállni a mi életünkre. Még lelki pásztorokként, akár nyugdíjas korunkban, akár fiatalabbként sok mindent megtehetünk. Sok szépet és sok jót elmondhatunk. Mondhatná valaki, hát ez a kötelességünk. Így van. De minden egyes gyülekezeti tagnak is az a kötelessége, hogy hirdesse akár életével, akár szolgálatával azt, amit talentumként kapott az Istentől. Mert mindannyiunknak küldetésünk van ebben a világban. Küldetésünk az, hogy szolgáljunk, cselekedjünk, és éljünk Isten dicsőségére. Most arra kérek titeket, akik itt vagytok, és el fogok neki azt, hogy álljatok újra körbe az urasztalát, hadd lássunk benneteket, és erősítjük meg azt a fogadalomtételt, ami egykor elhagyta az ajtatokat. Gyertek újra körbe az urasztalához. Nem mondom, hogy fiúk és lányok, hölgyek és urak. Ha egykor elfért 26 ember az urasztalak körül, szerintem ma is el fogunk férni mindnyájan. Zárjuk összekötni szépen. Úgy. Testvéreim, öröm benneteket itt látni az urasztalánál. Szerintem Adi Szentúrnak legalább annyira öröm, mert benneteket még nem ő konfirmált. Beszélgettünk is arról, nem is elég, hogy nagyon várja, hogy jövőre lesz az évfolyam, egyébként már ő konfirmált, de ti voltak az első diákjai egyébként. Mert titeket ő átvett egyébként, ti már ifjú hitvallást tett emberek, őt hallgattátok igehirdetésében, őnála vettétek az úrvacsorai közösséget, tehát nagyon szoros kapcsolat van köztetek. Ezért örülök annak, hogy Nagyszent úr évről évre visszajön, és ilyen fiatalos lendülettel hirdeti Isten igéjét. Örülök annak, hogy aki bátor keszi, az is eljött, akár ebből az utcából, akár a szomszédos utcából, vagy falu másik végéről. Örülök annak, aki valaki a szomszéd faluból, vagy éppen messzebbről jött. A lényeg az, hogy ti mindannyian itthon vagytok. Én azt szoktam mondani magamról, hogy én is bátor keszi vagyok. Ígértek el 14 éve, de már az vagyok. Hát ti hogy ne létek azok? Mindenki itt született, mindenki ide tartozik, ide köt beleteket a múlt, a vér, a gyökerek, a hitvallás. Ez nagyon fontos. Ezért Istenet hálával tekintünk újra erre a napra. És hadd történjék meg az, hogy ma, ha itt vagyunk, Isten kegyelmből erősítsük meg azt az esküt, ami egyszerre hagyta az ajkatokat. Addig a gyülekezet álljon fel, és így hallgassa a fogadalomtételt. Kérdezek titeket, hogy ígértek-e, fogadjátok-e ma újra 50 év elteltével, hogy a református Anyaszent Egyházunknak holtig hűséges, engedetes és kész, áldatra kész tagjai lesztek. Ha így van, feleljétek, ígérjük és fogadjuk. Most pedig gyertek a gyülekezettel közösen, mondjuk el azt az hitvallást, mely, ami Anyaszent Egyházunk hitvallása, az apostol hitvallás. Hiszek egy Istenben, mindenható Atyában, mennek és földnek teremtőjében, és Jézus Krisztusban, ő egyszülött fiában, mi Urunkban, ki fogadtaték Szentlélektől, születték Szűz Máriától, szenvedett Poncius Pilátus alatt, megfeszítették, meghallak és eltemetteték. Szála alá poklokra, harmadnapon halottaiból feltámadott, felmén a mennyekbe, ül a mindenható Atyaisttennek jobbján, onnan lészen eljövendő ítélni eleveneket és holtakat. Hiszek Szentlélekben, hiszek egy közönséges keresztény Anyaszent Egyházat, szenteknek egyességét, bűneinek bocsánatát, testünknek feltámadását, és hiszem az örök életet. Amen. Istennek népe,
az Atyának kegyelme, a Fiúnak szeretete, a Szentlélek Istennek mindent betöltő, jóra vezérlő ereje legyen és maradjon mindnyájunkkal, most és életünk minden órájában. Amen. A gyülekezet foglalja el helyét, és arra kérem a gondok testvéreimet, Szenci Andor és Udvari Tibor gondok testvéreimet, hogy jöjjenek, és a mai nap emlékére készült egy kis emléklap, mely rajta van egyházunk címere, a Bátorkászi Református templom, az ig, amit felolvastam a hitvallástételről, az apostoli hitvallás, és mindenkinek a neve a mai nap emlékére fogadjátok szeretettel ezt az emléklapot. Össze vannak keverve az emléklapok, nézzétek el nekem egyébként. Fogom mondani a neveket, és majd gondok testvérek akkor átadják. Az első Kuna Zsuzsannának. Özvegy Jezsó Tiborné született Varga Saroltának. Mácsodi Józsefnek, nincs itt. Kispisti Árpádnak. Tóth Nándorné Szenci Juditnak. Bottyán Istvánnak. Nátek Gábornak. Szegi Zoltánnak. Nagy Imrének. Gáspár Lászlóné, nincsen szület, Kelemen Erzsébet. Szerintem itt van mellettem. Kerekes Andrásné Udvari Zsuzsannának. Nagyon nagy dolog, amikor egy gondok testvér a saját testvérek adhatja át, Isten kegyelméből. Domén Ferencnek. Szenci Béláné Bóna Irmának. Jóba Nándorné Kis Katalinnak. Tóth Józsefné Szenci Évának. Ő nincsen, bocsánat. Bóna Lászlóné Domonkos Kornéliának. Hacskó Istvánné Varga Irénnek. Özvegy Tuloki Bálinné született Csáki Lídiának. Kedves testvéreim, nekem megható érzés valóban látni veleteket. Öröm volt veletek együtt lenni, és arra kérem benneteket, hogy ezt az ünnepi együttlétet folytassuk majd tovább, kötetlen beszélgetés formájában. Isten kegyelmből van ott egy épület, vagy láttátok, vagy nem, vagy tudtok róla, vagy nem. Az egykori református iskola, ami jelenleg ifjúsági központként működik, missziós központként. Fölújítottuk azért is, hogy ilyen együttlétek alkalmával együtt lehetünk, ezért szeretnétek el együtt, szeretettel hívunk oda benneteket egy kis szerető vendégségre, kötetlen beszélgetésre. Van, akivel találkoztok gyakrabban, van, akit évek óta nem látotok. Most van lehetőség, mondanám azt, hogy ma éjfélig lehet ott nyugodtan szórakozni. Ha valaki szeretné, akkor lehet tovább holnap is folytatni, a lehetőség megvan. Azért mondom, hogy
kötetlenül lehet beszélgetni, örvendezni. A mindenható Isten áldását kívánjuk és kérjük tovább értekre, és hadd mondjam el, hogy a templom ajtaja mindig nyitva áll. Idekor bármikor visszajöttek, bármikor betérhettek, ha örömteli, ha bánatos óráitok vannak, szeretettel hívunk és várunk benneteket, szeretteitekkel, gyermekeitekkel, unokáitokkal együtt. Mindenható Isten tartson benneteket továbbra is. Köszönjük szépen! Helyzetet foglalni. És hallgassuk egy másik szavalatot Mácsodi Andreától. Túrmezei Erzsébet mindig csak adjuk. Az öreg úr csendesen adja vizét. Így telik minden napja. Áldott életed, gondolgatom. Csak adni, adni minden napon. Ilyen kútták kellene lennem. Csak adni teljes életemben. Csak adni terhet is jelenthet. Jó út, nem érzed ezt a terhet? Belenézek. Tükre rám ragyog, hiszen a forrás nem én vagyok. Árad belém, csak továbbadom, tisztán, vidáman és szabadon. Hadd éljek ilyen kút életet, osszak áldást és szeretetet. Nem az enyém, Krisztustól kapom, egyszerűen továbbadhatom. Köszönjük szépen! És mint egy áldásként kérve az 50 éve konfirmáltak életére, énekeljük a 431 dicséretnek az első versét. Vezess Jézusunk, s vélet indulunk. Még van, pontosan erre van szó. Hála Istennek tudom azt, hogy hány éves, mert a váltás 2000-ben történt, ezért mindig csak kerek évforduló van, tehát azt mondom, hogy Vitek egyebből több mint 84 esztendős. Hát örülünk, hogy tavasszal reméljük, hogy betölti a 8. egy szép jubileum lesz. Reméljük, hogy Isten megadja, és majd jövőre is szeretettel hívjuk. Akár úgy, hogy a közösségében köszönhetjük születésnapi alkalmából, akár úgy, hogy majd a következő konfirmandus csoporttal, addig is életére Isten gazdag áldását kérjük és kívánjuk, és hát mindig azt mondom, hogy bármikor jöjjön haza. A parókia legalább annyira magáig, mint a miénk, maga építette, mi felújítottuk, úgyhogy bármikor szeretettel hívjuk és várjuk haza. Fogja szeretettel ezt a szerény csokrot a feleségemtől. Mindig és jövök ezután, a jó Isten érje életednek. Szeretem nagyon Bartolok eszembe, és már sokszor említettem, hogy az ifjúságunk itt tulajdonképpen más. Köszönjük szépen! Drága testvéreim, az örömmel mondom azt is, hogy Isten kegyéből tart a Bátkozi István napok, a Bátkozi István Gályra prédikált vendégrendezvény sorozat. Lesznek különböző rendhagyó alkalmaink, arra szeretettel hívunk és várunk benneteket. Szerdán este egy kedves vendégünk közénk, dr. Erdély Géza püspök úr lesz a vendégünk szerdán este. Ő megírta az ő visszaemlékezéseit, az ő szolgálatait, az egyháziban eltöltött éveket, Hűség
címmel egy könyvben, ez megjelent a Badács kiadó kiadásában, és ennek a könyvnek a bemutatására kerül sor, kedves feleségével jön majd hozzánk szerdán este. Tudod, aki szeretné meghallgatni, szeretne beszélgetni a püspök úrral, van rá lehetőség, szerdán este 6-kor a Féleszke központban mindenket szeretettel hívunk és várunk. Ezen kívül reformáció áldott ünnepén, október 31-én lesz egy ünnepi istentisztelet, gyülekezeti kórusunk szolgálatával, Szabó Csongor Karnagy ma megadatít bennünket egy csodálatos orgona játékkal. Reformációkor újra lesz egy orgona játéka, valamint az énekkar szolgál majd. Vendégérhetőként pedig nagy tiszteletű Lidehofer Zoltán, a Veszprémi gyülekezet lelkipásztora jön közénk. Talán sokan tudjátok, hogy Bátor István itt született Bátorkeszin, veszprémi prédikátor volt, Veszprémből vitték el Gályrakságra, majd a veszprémi gyülekezet megvárta őt, amikor hazajött és kiszabadult. Így van kapcsolat Bátorkeszin és Veszprém között, ezért hívtuk a nagy tiszteletet a kedves feleségével, így majd ők szolgálnak közöttünk. Reformáció áldott ünnepén este 6 órai kezdettel erre szettel hívunk és várunk benneteket. És hadd mondjam el, hogy erre a két lányra is nagyon büszkék vagyunk azért, mert ők azok, akik vállalták nem csak azt, hogy ma szavalnak, hanem vállalták azt, hogy megméretetik magukat. Egyházunkban van ilyen, hogy van bibliaismereti verseny, van énekverseny, és egy van olyan, hogy keresztény vers és prózamondó verseny, 3 egyházmegye részre meghirdetve, a Barsi, a Komárom és a Pozsony egyházmegye részére, és ha jól tudom, akkor 2 héttel ezelőtt volt egy ilyen verseny Jókán, és ők voltak ketten azok, akik Bátorkeszit képviselték ezekkel a versekkel. Hát Istenen hálát tekintünk rájuk is, hogy vannak, akik valóban viszik Bátorkeszi jó hírét, méltón helytállnak, úgyhogy köszönjük szépen a helytállást. De testvéreim, jelentem tovább azt, hogy a mai napon a következő testvérek adakoztak. Az 50 éve ezelőtt konfirmáció alkalmából Isten dicsőségére Bóna Kornélia 10, Bottyán István 10, Jóba Katalin 10, Horváth Zsuzsanna 10, Tuloki Lídia 5, Hacskó Irén 10, Tóth Judit 10, Kerekes Zsuzsanna 10, Nagy Imre 10, Jezsó Sarolta 10, Kispisti Árpád 10, Szenci Irma 10, Domin Ferenc 10, Szegi Zoltán 10, Lehotkai Irén 10, Nátek Gábor 20 eurót adakoztak. Mindenható Isten vegye kedvesen a ti adományaitokat. Drága testvéreim, nem szeretném szaporítani a szót, én elmondtam, hogy akartam már, remélem nem voltam túl gyors, pedig néha mondják, hogy gyors vagyok. Szeretném, hogyha tovább együtt örvendeznénk a megterésztett asztaloknál. Gyertek, záró énekeljük a már megkezdett 434. dicséretet, ennek a második, harmadik és negyedik versét.
arra mondta, hogy pár perc, hogy üljön le, és csinálj közös féket urasztalánál, mert az emlékben maradjon meg. Te arra kérdezik, hogy jöjjenek itt a konfistorok ki, és álljuk szépen körbe az urasztalán, és legyen egy közös fénykép, hogy megmaradjon, jó? Úgyhogy a férfiak hátul, a lányok, bocsánat, a hölgyek előre, és legyen egy közös fénykép, mert most még együttünk a templomban addig. Úgyhogy azért mondom, hogy legyen egy közös fénykép. Tessék, középre legyen a fény. Középre, az asztalához, úgyhogy... Innen fény között. Áldás békesség. Áldás békesség. Áldás békesség. Áldás békesség. Hát most egy találni. Ez ma nem ad hős. Ez egy szépi. Magad kell hívni, hogy értek hozzá. Kell ember már. Kidobta megint a harcot. Áldás békesség. Áldás békesség. No, minden mondom. És ma a kőalga vagy. Nagyban a kőalga. Délőtt ő prédikált. Igen? Hát úgy, ahogy kell. Jó, de megyeznek. Jaj, azt már nem nagyon tudom. Mindig írhat. Akkor tudják, merre kell mennem fog.